Sziasztok, én Pisti vagyok. Sziasztok, én meg Levi. És ez itt egy kreatív lenne. Régen nem volt már videó, nem tudjuk, hogy miért. Balatonon voltam. Egy napigja. Azért. Meg nem voltam itt. De most igen, viszont igen, és arra gondoltunk, hogy építünk dolgokat, azon versenyzünk, hogy ki csinálja meg jobban, és hogyha akarjátok, akkor írjátok meg kommentbe, hogy mit csináljunk, de most elsőnek csináljunk mondjuk, mit csináljunk? Ugye Minecraft-beli dolgokat, szóval például úgy értem, hogy csinálunk mondjuk egy... Ocelotot. Na, Nem. mondjuk azzal kezdtem. Csináljunk egy... Mit csináljunk? Mondjuk csináljunk egy... Mi blokkot nézel? Hát akkor... Az a baj, ki kéne venned a texture packot, mert így nem ugyanolyan nekünk. Csináljunk egy világító tornyot. Én Nem. ezt tudom, hogy kell. Én viszont nem, szóval ne olyat csinálj. Miért? Le tudod rakni a világítót egy blokkból? Mi? Semmi. Csináljunk mondjuk egy... Fákját! Jó, hát akkor azt hiszek a kezembe. Jó, hát csináljunk egy fákját, ez könnyű lesz. Kell hozzá... Ja, ezt én fával csinálom. Majd nem. Lehet, hogy clay blokkból. Sőt, tuti. Kell. Én barna. Kell. Jaj. Kell ilyen. Te már építed is? Nem, 2 blokk vastag lesz. Enyém is. Még 2x2-es. Nem magasabb. Jó van. Kész is lenne. Csodálatos! Csodálatos! Tényleg van feje, egy kicsi feje benne. Kicsi? Na, akkor ilyet veszek elő, mert ez jól néz ki. Ez gyönyörű. Gyonyorú! Miért a levié? Gyonyorú! Mivel még nincs kész. Szerintem... Ez kigyerte. Mindegy, szerintem ez ennyi. Nem a videó, hanem ez a fákja. Jó, most csak ezt bontsuk le. Mert? Nekem még nincs kész. Amúgy miért kopog a clayblock? Na mindegy. De ezek a levélyét. Csodálatos! Gyonyorú! Egyszerűen gyonyorú! Sapling? De az nagyon nehéz. Innen jól néz ki. Honnan? Kell egy sötétebb. Na, csináljunk saplinget. Te ezt komolyan gondoltad? Miért neked milyen? Jó, neked komplikáltabb a set. Azért mondom, hogy vedd ki a texture packet. Miért neked milyen is? Ne én is nyakamhoz. Ilyen. Sokkal könnyebb. De gyönyörű. Ez annyira Egyszerűen fákjás. gyonyorú. Már csinálom. Én meg a fákját befejezem. Már saplinget csinálom. Akkor még fejezd be, de ezen mit kell megcsinálni? Tök jó lettem úgy. Ennyi elég szerintem. Hát akkor ezt Lövi nyárta. Na, én elkezdem a saplinget. De 1D-s legyen, jó? Vagy 2D-s legyen.
Ez biztos jól meggondoltam? Szerintem nem, szóval ezt hagyjuk. Akkor mit építsünk? Építsünk. Na, kész vagyok fákjával. Nagyon szép. Szép színes ötete. Hol vannak a tojások? Ó, megvan. Építsünk. Én... Creeper! Jó! Én ezt így beleteszem egy üvegbe. Én is. Én is úgy akartam. Hol van üveg? Itt az üveg. De úgy, hogy ne igazán tudjon mozogni. Mert... De miért azt törik? És miért arra rakja? De miért oda rakja? Utálok így üvegelni. És ezt is jól meggondoltuk. Nem kell a legnagyobbnak lenni. Jó, kell hozzá. Jó sok zöld anyag. Kell hozzá. Hát én mindig izéből fogok clayből, meg ilyenekből. Ja, be is teszem a Hát mondjuk ezek a clayek nagyon gyönyörűek. slime, ez a creeper. Na, a feje, az könnyű, de nem csak a fejét építjük meg. Jó van. Kell hozzá bakker, fehér, kell hozzá ilyen, fekete, kell hozzá bakker, fehér. kell hozzá akkor fekete. Nincs is fekete clayból, szóval gyapjú lesz. Ja, nekem is. Mm. És ez is legyen csak 2D-s. Enyém rendes ez. Narancsárga nem is kell be. Kell az. Nézd már ide. És Istenem mindig elfordul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fehér kell, ez nem ilyen színű. 1, 2, 3. Na, anyud! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ez nem 7, ilyen. 8. 8 blokk széles a feje nekem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jó. Oda rakd már be, ne. 1, 2, 3, 4. Nem Oda. ez. Bakker. Ide meg gyapjúból világosabbat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 8. Ezek nekem is kellnek ide. Na nézzél, nem creeper. Ja, ezt megcsinálom rendesen ezt a kockát. Így unalmas lesz. Hogy? Csöndben maradunk, semmi szó. Na, a torcsot azt én megnyertem, hogy gyönyörű lettem úgy. Csodálatos. Megcsinálod rösszönosan. Mit? Felkiet világítson. Ja. Jaj, az arcával kezdesz. Nézzél, nem te creepy. Jó. Arca az, hogy Ez így vékony lesz nagyon. De utána szétütni. már? Mert sok időbe telik. Én pont egy nem azt. Mert kreatívan minden olyan sok idő. Igen, minden olyan sok idő. De miért a homokat üti?
Ami még mindig föld. Jó van, akkor föld. A homok azt tudod homokszínű. Ez meg barna. Na, nézzél, creepy. Creeper. Amúgy a creeper az azt jelenti, hogy ijesztegető. Nem biztos. Mert a creeper az azt jelenti, hogy ijesztő. És elmegy onnan. Még... nem lesz 4 blokk, ez így fel. Majd úgy fogom csinálni, hogy először megcsinálom ilyen zöldnek, és utána fogom kijavítgatni. De nézzél már rám. Jó, de nagyot fújtatott valami. Hú, ez aztán jó lesz ez a creeper. Oké. Ennyi. Már? Kicsi a feje. Tiédnek meg nagy a szeme. Tudom. Mert a tiédnek mekkora lesz a szeme. Akkor de legyen egy blokkos a szeme? Nem úgy gondoltam. Émnek is nagy lesz a szeme. Nem találok sötét szürke cuccot. Pedig az most nekem nagyon kéne. Ó, de egy apjánál van sötét szürke. Egyébként ez... De szép lett. Gyönyörű. Na, valamit elkezdtél. Előről, hát az enyém az ilyen kis fogyatékos, de... Te röhögjé. Nem tudom, minek vettem ennyi szinten. Úgyse fogom használni. Mondjuk, de a fejéret azt elkezdtem használni. Úgy a kvarcblokk az ennyire ilyen. Igen, az annyira olyan. Na akkor nézzünk valami kevésbé fehéret. Vulnál van? Vulna? Full fehér van. Full fehér. Olyan amúgy a... Olyan jó az arca. Jó, ilyen sötét nincs is benne. Ilyen van. Nem, ilyen sem. Én nem tömöm ki. Nem tudom, te hogy vagy vele. Ki mondta, hogy ki kell tömni? Hát akkor az ilyen, ez fehér. Korotaro Szürke is van Rita. benne. Ez a torcs nagyon útban van. Szóval mondom, hogy üst ki. Nem ütöm ki, mert jól néz ki. És te sem ütött ki. Miért azt mondod, hogy torcs? Nem tudom. Bár vagy annyira jól tudsz angolul. Egyébként szerintem még ezt a creeper fejet gyorsan megépítjük, és vége is van. Miért? Mert már De 13 szép az a pöttyök. Aj, de szép! Nézd, itt ez a kis creeper. Nézd meg Miért ide. az enyém? Szerintem majd innen folytatjuk a következő részbe. Szerintem ennyi volt. Sziasztok! Sziasztok! Ciao.